olyan szépen elmagyaráztad ezt a gyakorlatilag nagyon sokunk reggelét, ez a stikában nem veszek föl mondjuk zoknit. És felhúzom rá a nyugundás csizmát. Lehet, hogy a melltartó is kimarad, még a pizsama, marad rajtunk. Most! Jó reggelt! Szia! Szevasz! Jó reggelt! Egy jó ember! Ja, igen! Hát kb. Súlyos mínuszok van. Nyugodtan vetköznek ki, hogy ne melegedj át, aztán utána, mert... Józsa, elküldök egy most, eszembe jutott egy e-mail, egy másodperc. Dolgozzál csak! Elviszlek, hogy dolgozni, ha akarod fél órát végig hallgatom. Egyéb is olyan, hogy csak a szemben egy kicsit mesztök. Az az csak... Nyugodtan, nem zavarok. Na, inkább is fogok. Hello! Hello újra! Minden oké? Okay? Mindenki el van igazítva? Még nem biztos, de hát végülis ahhoz, hogy most mennyi van, 4:10 van, hát nagyjából igen, azért elindítottuk a napot. Jól van. Esetre, igen. Zűrösek a napok? Most kicsit, hát igen, most zűrösek a napok, mert hogy egyrészt ugye mindjárt bemutatunk van egy hét múlva. Igen. Oda viszlek most az Ibsen Nóra próbára. Ez Ibsen Nóra próbára, hát az első összpróba, és az első találkozásunk a díszlettel, meg tehát ugye nagyon, ez egy ilyen fontos nap egyébként egy színpadi produkció létrehozatalában, úgyhogy ezért is kicsit izgulok, már így nézni fogják így a... Hát az ilyen első véleményező potentátok. Aha. Mire ez adásba kerül, már túl leszünk rajta, tényleg? Mert te leszel a jövő évi első. Úgyhogy szerintem már a bemutató is meg lesz. Mikor van a bemutató? December 21. Akkor igen, akkor bőven, akkor már be is fog szokni addigra szerintem, hogy nem tudom, mennyi nem idő, fog. Mire egy darab beáll. Hát ugye tizedik körül lesz. Tizedik körül. Aha, és mennyi megy majd ebből egy hónapban? Csak próbálom kiszámolni, hogy januárban. Februárra már jobbak leszünk, mert havi négy szokott az első két hónapban, és akkor szépen csökken le háromra, és akkor beáll általában kettő-három, hogyha mondjuk jól megy. De ez a Nóra, azért ez egy nagyon jó szerep, nem? Hát jó szerep, nagyon nehéz. Én legalábbis nagyon szeretem magát a drámát. Nagyon jó szerep különben. És az a jó benne, hogy iszonyatosan sok mindent lehet benne megmutatni. Tehát, hogy van egy tényleg egy ilyen porcelánbaba a színdarab elején, és az szépen, hát nem is lassan, hanem mondjuk egy két óra leforgása alatt hirtelen egy teljes idegösszeomlás környékére kerülő nő. Tehát azért van benne meló, és ez persze felelősség is, meg teher is, mert ha jó lesz az előadás, ez az én örömöm is lesz, ha rossz lesz, ez az én bukásom is lesz egyértelműen, tehát ezt nem lehet ezt a kettőt majd külön választani. De hát nagy feladat, igen. Meg hogy ez egy olyan darab volt annak idén, ugye ezt az 1800-as évek végén jelent meg először, amit akkor nagyon megkövettek, meg nagyon megosztotta a közönséget, mert hogy képzeli egy nő, hogy ott hagy három gyereket, meg egy házasságot, meg egy polgári életet, és hogy tehát ez egy ilyen óriási, hát ha úgy tetszik, egy ilyen feminista darab volt. De hogy ma már, hogy mondjam, ma már azért ilyen sztorikkal tele van, ha más nem az online sajtó, de pár a sajtó, meg az irodalom. De hogy lesz ez mégis 2016-ban aktuális? Hát úgy talán, hogy egy picit máshova raktuk a hangsúlyokat, azt hiszem. Tehát, hogy ugye az eredeti darabban pont ezen, amit mondtál, hogy ez a nagy női egyenjogúságnak az előfutára volt. Tehát, hogy valóban ott ez meg nem fordulhatott egy nő fejében, hogy ő egyáltalán nem úgy ott hagyja, hanem úgy, hogy szabad akarattal, vagy saját, vagy a férje ellenében, vagy a családja ellenében döntsön. Ugye itt valóban ez ma már nem annyira nagy dolog, viszont az, hogyha arra tesszük a hangsúlyt, hogy van egy abszolút látszat házasság, egy látszat élet, amiben minden tökéletes, tehát tényleg egy fényűző élet kapujában állnak, hiszen a férjét most választották egy bankigazgatóvá, ott van három gyönyörű gyerek, egy csodálatos házasság, minden nagyon szuperül működik, és egyszer csak kiderül a múltból elkövetett stikli, valami bűn tulajdonképpen, amit a Nóra követett el, bár azt is a lehető legjobb szándékkal tette. És ez a hazugság spirál egyszerűen egy pillanat alatt szétrombolja ezt az idillt. És ilyen szerintem azért nagyon sok van. Hát ez mindig aktuális. Ez olyan dolog, ami szerintem kortól, nemtől és mindentől függetlenül van, hogy valakik hisznek valamit a másik emberről, akikkel együtt élnek hosszan, és akkor egyszer csak egy bizonyos gyújtóbomba megteszi a hatását, és
hirtelen rádöbben arra az illető, hogy egész más embert ismert ő és szeretett ő, mint az az ember valójában, ami... Bocsánat, kicsit orrot fogjuk, mert még náthás is vagyok, úgyhogy... Ilyenkor szokott az ember bemutató előtt kidőlni, meg hétvégén és ünnepek előtt. Bocsánat. Csak azon gondolkozom, hogy tényleg ez mennyire általános érvényű, hogyha akár az ember a saját környezetében, vagy egy picit tágabb környezetében körülnéz, akkor azért nem olyan nehéz olyan kapcsolatokat találni, amely tényleg erősen épít erre a látszatra. Mm. Tehát, hogyha fölmész a Facebookra, és ott azt nézed, hogy ott nem tudom, hogy te mennyire internetezel, de tudod, hogy mi a Facebook, és de ott mit csinál, és az ember mindenki ott mindenki vetít. Tehát, hogy ott mindenkinek az élete sokkal jobban rendben van talán, mint a valóságban, és hogy azért... Tehát azért jócskán találni olyan embert, aki látszat kapcsolatokban él, persze, nem? Meg hát az egész fogyasztói társadalom erről szól. Megnézzük egy reklámot, hogy ott hogyan van bemutatva tényleg egy ideális család. Hát szerintem én életemben, a saját életemben soha nem volt ilyen reggelink, kutyával, gyerekkel, napfényel, nem tudom mivel. És szerintem az embereknek nagyon kis százaléka él valójában így. Tehát... Na mindegy, szóval ez egy szerintem egy abszolút érvényes dolog tud lenni ma is, hogy valakik, két embernek a viszonya az milyen hazugságokra és milyen eltagadásokra és ki nem mondott dolgokról szól. Úgyhogy... És akkor milyen a ti reggelitek, hogyha nem ilyen? Ilyen narancsúz, meg csillana. A mi reggelink, amikor a gyerekünk, most ő is beteg, tehát teljes a döbről a családban. Igen. Egy átlagos nap, amikor mondjuk iskolába megy, akkor az úgy néz ki, hogy ő nagyon korán kell. Tehát mondjuk ilyen 6:30-kor ő bár bőven fönt van, ami persze nem extrém korán, de hogyha azt vesszük, hogy tekintettel arra, hogy közel járunk iskolába, tehát nyugodtan alhatna akár 7:30-ig is, de ő 6:30-kor legkésőbb föl kell. És most az utóbbi 1-2 hónapban a fejébe vette, hogy ő akar nagyjából az első között megérkezni az iskolába, tehát 7:20-ra őt már be kell vinni, mert különben rosszul indul a nap. Ez azt jelenti, hogy 7:10-kor, mondjuk ha én viszem iskolába, akkor úgy, ahogy van, a Halloween-emre vagy éppen pizsamamra ráveszek egy melegítő nadrágot és a kabátomat, még zoknit se húzok, hanem a csizmámat lábon fölveszem, és így elvezetem őt az iskolába, mert már nem kell fölmennem vele, hanem ő a kapuba kiszállja. Tehát van egy ilyen furcsa álomittas kör reggel, amikor én nem vagyok teljesen magamnál, mert ugye hát ez tényleg 5 perc alatt nem bírok fölébredni. És akkor ez megteszem így félállomban, valóban pizsamában, kabátban ezt az utat. Utána hazaérek, mondjuk 7:30-ra én már otthon vagyok, még a reggeli csúcsforgalmat nagyjából megelőzöm. És akkor, hogyha nem próbálok, ami mondjuk most nem fordult elő már 2 hónapja, akkor még visszafekszem aludni, mert hát azért mégiscsak én nem vagyok egy korán fekvő típus, hiszen a foglalkozásom uradóan olyan, hát... Még előadás után élsz nagyon. Igen, hát jaj. Úgyhogy még akkor ott van egy kis bepótlás. Uh-huh. Ha mondjuk próbálok, akkor volt rá példa, hogy akkor elintéztem valami apró cseprő ügyet, vásároltam, vagy hosszasan megkávéztem szöveget. Tehát akkor azért ki lehet használni azt a kis 2 órát, vagy másfélet, ami a próba előtt van. Úgyhogy nagyjából így telik a reggelünk, úgy majdnem minden nap. Hétvégén nyilván picit más, de a gyerek akkor is 6:30-kor fölkelt, tehát nincs az, hogy... Most csak elképzeltem a... Ahogy olyan szépen elmagyaráztad ezt a gyakorlatilag nagyon sokunk reggelét, ez a stikában nem veszek föl mondjuk zoknit. Hát, és felhúzom rá a gyomkundás csizmát. Lehet, hogy a melltartó is kimarad, még a pizsama, hogy marad rajtunk kabát. Csak ugye ünnepelt szép színésznő, aki nem tudom melyik újságnak, a Glossy magazinnak a címlapjáról most olyan így elképzeltem. Nézd, egy autóban mégis mindegy, hogy nagyjából szerintem, hogy nézek ki. Mivel ha nem megyek emberek közé, akkor ezt simán megteszem. Hozzá kell tegyem, néha még akkor is megteszem, amikor emberek közé megyek, mert van az a fajta fáradtsági fok, amikor azt érzem, hogy egyszerűen erre már nincs. Tehát a szempillaspirálra, most szépen azért valami fajta arcot próbáltam varázsolni. Igen, abszolút tudom, hogy ezt a arcot van. De nem mindig sikerül ezt megrajzolnom, és azt érzem, hogy nem érdekel. Tehát, hogy nem, tehát ehhez már nincs plusz kapacitás energiában, és akkor ilyenkor tudom azt, hogy legszívesebben fölvenném a láthatatlanná tevő kabátot, de hiány annak kénytelen vagyok szembesülni, hogy hát igen, ez a valóság, ez van. És figyelj, hogy nektek akkor ezek szerint most mondod, hogy a
gyermeked, édesapja, ti össze vagytok kapcsolatban? Nem, mi élettársi kapcsolatban élünk. Élettársad, ez annyira béna szó, hát meg igen. Az, hogy párod, az meg párod, ilyen alá. Nem bírja, igen, tehát a Laci. Tehát a Laci, tehát Laci, hogy ő akkor továbbra is vidéken rendez főleg. Hát most ő Pesten van jelen pillanatban, most éppen itt Pesten volt munkája, de hát igen, tehát ilyen két laki életünk van, amikor vidéken van, az sem persze úgy néz ki, hogy ő leköltözik 6 hétre. Mm. X Szegedre vagy Miskolcra, hanem általában a hét első két napja az olyan, hogy akkor még Pesten van, tehát hétfőn általában a vidéki színházakban szabad nap van, és akkor még kedden reggel elvisz a gyereket iskolába, és akkor a szerda, csütörtök, péntek az enyém, és akkor hétvégén hazajön. Tehát tulajdonképpen az első pár hét az nem annyira gáz, mert akkor ilyen 4 napot itt van, 3 napot vagy 3 napot ott van, 4-et itthon, vagy fordítva. A főpróba hét, ott van egy ilyen egybefüggő 10 nap, vagy bő egy hét, amikor egyedül vagyok így a gyerekkel. Ezért ti úgy tényleg hosszú távon, bocsánat, megpróbálok letakarni. Teljesen így, megtalálom a várnyikomat. Így nagyon-nagyon, így szeretem megkérdezni. Hosszú távon azért erre, tehát hogy ahhoz kell egyfajta, hát hogy mondja, az én férjem is rengeteget utazik, mert nagyon sokat dolgozik, és sokat vagyunk egymással távol. Én ezt szeretem, mert hogy tud hiányozni, tudod? Tehát, persze. Hogy úgy, tehát 10x év után is van ez az érzés, néhány nap után bekapcsol, hogy hiányzik, igen, tudod, mint a persze. Társam. Igen. És hogy ez jó, de közben kemény. Tehát, hogy erre azért be lehet rendezkedni ezek szerint. Hát bele, bár mondjuk egyre nehezebb, ugye szüleim már azért idősebbek, nekünk nincsen babysitterünk, amit szerintem én elkövettem ezt a hibát, hogy hagytam magamat a szüleim által befolyásolni, amikor is ráröppentek a gyerekemre, amikor megszületett, hogy hát nem kell, majd ők, és ez tényleg nagyon sokáig teljesen jól működött. De ez most már 11 éves a kisfiam, tehát a fiam is nő, a szüleim is idősödnek, már kicsit nehezebben mozgatható ez a kombináció. Úgyhogy vannak már ilyenek, hogy picit nehezebben tudom ezt megoldani, de hát lehet, hogy most így a gyerekem vénségére, majd jövőre mégiscsak valahogy valami segítséget megpróbálunk még szerezni, mert azért látom, hogy még azért nem akkora, hogy ott otthon lehessen hagyni mondjuk esténként. Aha. Egy előadás alatt, leginkább ugye az esték azok a problémák. Hát igen, mert későn érsz haza, és azért az hát egy kicsit. Hát persze, szóval azt nem akarnám. Úgyhogy igen, itt majd még biztos lesznek körök, de eddig azért végül is egész jól elevickeltünk. Azt nyilatkozta egyszer rólad a Laci, hogy így az anya-fia szerelem az olyannyira állandó és megkerülhetetlen a családotokban, hogy igazából neki az ezüstérem is szépen csillog. Igen, szépen csillog, de azért ez nagyon rapszodikus kapcsolat, tehát azért nagyon, nagyon össze tudunk veszni a gyerekkel, mind a ketten hasonlóan temperamentumosak vagyunk, azt hiszem, és nagyon hamar eljár a szánk, és nagyon hamar kicsúsznak a szánkon olyan, amit aztán meg is bánunk. De tényleg ez egy érdekes dolog. Most mindet én abszolút nem mutogatom a filmjeimet, és nem az van, hogy most akkor nem viszem őt be a színházba, tehát nem a második otthona neki a Katona József Színház, csak tényleg így ünnepi alkalmakkor van bent, meg hajat nyírni. De milyen például előny, amikor az anyám színész lett, lenyírja a futrezzahajunkat. Ez az előnyünk. Hogy, és tegnap például arra mentem haza, hogy így elkezdte nézni a Swing című filmet az videó megosztón. Aha. És aztán nem volt elég, utána belekezdett a valami Amerikában, meg belekezdett a meseautóba, most a meseautónál tart, és így az anyját nézi. Szóval, hogy ezért, és ez tényleg nem én, nem képzelhető, hogy most otthon ezt mutogatom a filmjémet, de hogy van egy ilyen fajta kíváncsiság benne. De aztán utána pedig abszolút elfelejtés, nem erről szól a mi életünk, hogy színész gyereküket nevelünk. De azt azért érzi, hogy mások megismernek, megnéznek, na, épp pontosan ezért innen is hallott ezekről a filmekről, tehát én soha nem mondtam a valami Amerikát, nem ez a téma nálunk otthon, de mivel az osztálytársak meg az ismerettségi körben így mondják, ezért ez már őt is érdekli, hogy mi az. És akkor arra gondoltam, hogy hát most akkor ezt nem fogom neki lekapcsolni, hát hadd nézzem meg, hiszen semmi olyan nincs benne, amit már ennyi idősen ne értene, meg hát óriási filmrajongó, tehát hogy ő Bud Spencer szerintem összes filmjét fejből tudja. Mint minden rendes magyar ember. Egyébként igen. Tehát, és nagyon jó fajta ízlése van szerintem, tehát hogy pontosan látja a gagyit, el tudja különböztetni a jó fajta kommerszel, tehát hogy ezt szerintem oké. Okay. Semmi, csak a város. Igen. Igen. Zajlik körülöttünk. Igen. Szerintem nem kell nagy kerülővel menni, szerintem mert vele dobóval pontosan jók vagyunk. Egyáltalán nem kell, hogy kerüljek, hogy igen. Tudjunk beszélgetni. Azon gondolkozom, hogy neked
több ponton is volt a karrieredben olyan lehetőség, amikor abszolút elmehettél volna a nagyon széles körű, nagy sikerek, nagyon kommersz irányban. De hogy mi az, ami miatt te mindig ezt magadat ilyenkor visszahúztad, vagy te húztad egyáltalán magadat vissza? Hol találtad meg, vagy hogy találtad meg te a határt? Hát egyrészt szerintem azért az ösztöneim nagyjából rendben vannak, bár ezt a fiatal koromban még nem annyira hallgattam rájuk, mert akkor az ember sokkal bizonytalanabb, és pont ezért nagyon jó volt, hogy fiatalon, viszont a Katona József Színház, aminek idestova 20 éve tagja vagyok, az ilyen szempontból egy nagyon jó mérce volt, hogy mindig megérezte, tehát mindig úgy helyre rántott, hogyha úgy lett volna, hogy egy picit túl pörgött volna a bulvár, vagy túl sok olyan megjelenésem, vagy túl sok olyan munkám lett volna, ami mondjuk ebben az irányban van, akkor mindig, amikor megérkeztem, az mindig úgy helyre pofozott, hogy azért nem teljesen az a világ. Ez a világ sem az igaz, tehát hogy mondjam, az igazság valahol középen található, ezt tudom, de hogy ez mindig nagyon jó a mérlegnek egy jó ellen tányérja volt. És aztán, ahogy meg így idősödtem, akkor meg rájöttem, hogy tulajdonképpen csak az a lényeg, hogy olyan munkákat és olyan embereket kell vegyem magam körül, akiket én is szeretek, és amiket én is élvezek. Tehát, ha mondjuk elolvasok egy forgatókönyvet, és azt látom benne, hogy olyan film készülhet ebből, amit szívesen megnéznék, akkor nem kérdés, hogy igent mondok rá. Tehát akkor moziba járóként is döntesz a Hát persze, hogyha van egy jól megírt forgatókönyv, akkor az már eleve ugye láttatja magát olvasás közben. Tehát akkor abból már nagyjából ki lehet silabizálni, hogy főleg, hogyha az ember ismeri mondjuk a rendezőt, hogy az milyen stílusú dolog akar lenni, és az már úgy nagyjából úgy ráteszi a filmet egy vágányra. És hogyha ez olyan, akkor az persze, hát az biztos, hogy azt meg kell csinálni. Ha meg nem olyan, akkor meg az ember elkezd mérlegelni, hogy éppen most hogy áll a számlabefizetés, éppen most mit tudom, milyen számlákon, milyen tartozások vagy egyebek vannak, és akkor meg ennek függvényén megdönt. De hála a jó Istennek az életemben azért inkább mindig az első fele volt, volt olyan, amit a pénz miatt lehetett. Film, commerce. Nem is egy commerce film volt egyébként, pont az, amit, hanem egy nagyon rossz film volt. Ja, hogy egy rossz film. De úgy éreztem, hogy egyrészt még nagyon fiatal voltam, és akkor azt gondoltam, hogy ha bármire nemet mondok, akkor soha többet nem fognak hívni. Tehát ilyenkor azért ez benne van a fiatal színészekben, ez a fajta félelem. És hát tényleg tudtam, hogy hát most nekem kell egy autó, és pont nagyjából azt az összeget, nem volt akkor sok, de egy használt autóra jó volt. És vettél egy autóra. Mert hogy meg a másik irány, amiben meg elmehettél volna az, hogy mert hogy te elvégezted az ELTE angol szakát, angol-magyar szakát is. Angol szak volt. Angol szak volt? Na, akkor egy egyetemre jártunk, és csak utána mentél a színművészetire, ami egyrészt azért nem gyakori, hogy egy bölcsészkarról megy az ember már majdnem végzősként tovább még egy színész egyetemre, de hogy tehát akkor gyakorlatilag neked a idegen nyelven való játék sem esik nehezedre. Hát szerintem most azért már nehezebbemre este, mert azért már kijöttem a gyakorlatból, hogyha tényleg az egyetem, amikor éppen a friss, meleg diplomámat kézhez kaptam, akkor tényleg beszéltem olyan jól angolul, de hát akkor még nem voltak ám ilyen lehetőségek. Szóval azért ne felejtsük el, hogy akkor, Jézusom, minden, oké? Okay? Most vagy ha nem lesz, vagy kép nem lesz tökön, mert az elején SMS-ba vagy e-mail. Feliratozzuk, hogy majd nagyon szépen tátogok, hogy teljesen szájról olvasni. Tehát, hogy akkor még nem nagyon volt ezek a kifele szaladgáló színészek, legalábbis az angol nyelvterületen abszolút nem. Úgyhogy akkor ez valahogy nem is volt egyáltalán a fejemben, hogy nekem egyáltalán bármi keresnivalóm lenne külföldön, és amikor ez meg úgy beindult, vagy amikor ez úgy, akkor meg már azt éreztem, hogy már ott voltam 30 éves kor körül, az meg már teljesen lehetetlen időszak már egy fiatal, vagy hát akkor már nem is annyira fiatalnak mondható színész szempontjából. Színésznő, mert ugye ez a nőknél azért ez még korábban kezd. Hamarabb öregszenek a színésznők? Hát... Már a szakmai szempontból. Hát, ha adj egyértelmű, persze, de hát ez nem kell Hollywoodba menni, tényleg az ember megnézi a színdaraboknak a női szerepeit, ugye rengeteg fiatal női szerep van, kicsit kevesebb középkorú nő, akkor van egy egész rossz időszak, ami pont egy ilyen váltókor, amikor semmi nincs, és akkor esetleg az idős korban ezek a nagymama szerepek megint lehetnek jók. Szóval azért hogyne, hát egy fiatal nőnek azért sokkal több lehetősége van, a filmben meg aztán főleg, szóval ott meg aztán csak a szinten a fiatal nőket keresik. De ez most jó lesz, mert itt most már teljesen elvesztem a fonalat. Igen, semmi baj, megy,
elmegyek egy pici körbe, és majd visszajövök egy katona felé, hogy ne jegyedj meg. Káoszt, nem tudom, mit történik, teljes háborús vezet. Úristen is ilyen. Igen, igen. Ezt tudom, hogy erre szoktam bejönni ez biciklivel. Ez kiváló. Az autónak is nagyon jó. Szerintem is nagyon jó. Szóval, hogy te most milyen korban vagy? Te most vagy, tehát illik azt elmondani, hogy hány éves vagy? Én 44 éves leszek fel. Neked ez soha nem ilyen... Hát nem, mert azt érzem, hogy végül is örülök neki, hogy 44 éves vagyok. Hogy megértem. Megértem ezt a kort. Nem, de ugye ez most pont az a kor, nem? Amikor még fiatal is simán játszhat, meg már... Meg hát fiatalod már nem annyira simán, de azért persze, hát... De azért te játszol ilyen, tehát filmen játszom, mindenképpen játszol, igen. Nagyívű, 10 évestől, tehát egy filmen belül megöregszel. Három ilyen filmen volt, amiben megöregettem a nézőszemmel által. Igen, úgyhogy már... Igen, ez nagyon nagy büszkeségem és nagyon nagy boldogság volt, hogy ezt mind a hárommal részt vettem, és ezek valóban az utolsó, az 2013-ban, tehát 3 éve forgattuk, úgyhogy igen, volt egy ilyen korszak, amikor én időutazásokon vettem részt. Igen. De volt. Színházi szerepek, nem csak ez a változó, nem változó kor, mert az más, nem arról akarok veled beszélni, mert ez nem rám tartozik. Igen, még nem. Majd egy, mit tudom én, 10 év múlva megint beülünk és megvitatjuk, hogy kinek ez hogy áll, de hogy színházi szerepek mennyire érhetőek, de olyan hülyeség ezt megkérdezi, most beszéltünk pont Nóráról, ami egy fantasztikus hát szerep, igen, és 44 évesen kaptad. Pontosan, az is ugye írva egy ilyen 18 vagy 21 éves, tehát ugye abban a korban, Ibsen korában 3 gyerekkel már simán egy 21-22 éves nő rendelkezett, vagy mondjuk 25 mondjuk, tehát hogy nagyjából ebben a korban szokták ezeket a szerepeket eljátszani, hát nálunk nem, de különben ennyiből nagyon jó helyen vagyok a katonában, mert ott aztán tényleg bármi előfordulhat. Tehát ott már olyan elvetemült rendezők jelentkeztek és dolgoztak, akiknél férfiak játszanak női szerepeket, gyerekek játszanak öregeket. Tehát, tehát a mai színházi világban azért ez eléggé átjárható. Tehát ilyen értelemben nem annyira aggódom, mert valami biztos, hogy lesz. Tehát, hát meg most csak a férfi-női szerepekre most eszembe jutott, hogy egyszer mondta, talán nem nyilvánosan, hanem egy ugye mi, én tehát vendégül láttalak téged a tévéműsoromban annó, és közben majd itt keresek valami parkolóhelynek látszó területet, na mondjuk pont itt, aztán majd megoldjuk, de hogy még ezt meg akarom veled beszélni, hogy ott a háttérbeszélgetésben volt csak erről szó, nem tudtunk a tévéműsorban erről beszélni, de hogy mondtál egy nagyon érdekeset, hogy igazából a színészek közül mindenki nő, csak van, aki férfi. Ezt így de tartom, teljes mértékben. De ez hogy? Hogy ilyen nagyon szépen kérdezzek. Hát úgy. De ezt így hogy? Hát, hogy vannak a férfi színésznők és a női színésznők, mert egy borzasztóan, hát ilyen kicsit önimádó hiú szakma, azt hiszem. És hogy valahogy ez egy olyan reláció, én úgy kezdem érezni, hogy lent van az ember a rendező, aki nézi fönt az ő rendezésének a tárgyát, ami, tehát ez tényleg olyan, mint a szobrász, amikor megszoborja a modellt, és általában valami miatt azért a szobrokban ez egy olyan, van a férfi szobrász, és akkor megszoborja a női modellt, de még ha nem is női modell, akkor is nagyon fontos az, hogy egy ilyen, hát egy exhibicionista valami, ami szerintem a nőknek sokkal inkább velejárója ez a helyzet, hogy ott állok és nézzetek és csodáljátok. Most én nagyon bután fogalmazok, ez nem így van igazából, vagy hova mondjam, mert... Három kamerában mondhatom egyszerre. Nem, mert le van egy kicsit leegyszerűsítve fogalmazva, de nem baj, mert ez nagyon érdekes tényleg, hogy ez a... Tehát az, hogy én azt hiszem, hogy más, persze lehet, hogy nem, mert más szakmákat nem nagyon ismerek, mert nem, nincs is nagyon ilyen értelemben ismerettségem, de hogy nem kerültem olyan értelemben kapcsolatba egy nem színész férfivel, hogy azt lássam, hogy mondjuk egy civil bankár hogy tollászkodik egy tükör előtt. Fogalmam sincs, hogy van ez. Színész férfiakat látok a tükör előtt illegni, billegni, és ez valahogy annyira furcsa, hogy ez van, és valahogy még inkább... Inkább akkor azt mondanám, hogy van nekem egy olyan, volt egy film, amiben játszottam, amiben 2 olasz férfi volt a partnerünk,
És hát azoknál piperkőccel, tehát hogy egy külön sminkes tábnak kellett őket követni mindenhol. És egy vizes jelenetben, amikor lemerült a medence aljára a férfi, amikor följött vizes hajjal, oda kellett rohannia a sminkesnek, és egy fekete porral a kopaszodásának a helyét meg kellett festeni, mert hogy ugye a haja nem tudott úgy beállni neki. Hát én azt hittem, hogy nem látok jól. Uh-huh. És ott állt két gyönyörű színésznő, és akkor ezek a ilyen pojácák egyfolytán. Szóval ilyet én még nem láttam nőknél, ezt a fajta pánikot. Azt hiszem, hogy értem, meg azt is értem, hogy ezt hiszem, hogy ez a talán személyiség kérdés, hogy ezt a személyiséget vonza a szakmátok. Valószínűleg, nem? Igen. És egyszerűen vannak férfiak is, akik vannak, de tényleg ezt nem tudnám majd ezen gondolkodom, és hát egyszer jobban meg fogom tudni 50 éves koromban. Amikor majd a változókorról beszélgetünk. Menjünk be, mert hogy tudom, hogy mindjárt próbáltok, úgyhogy itt most muszáj egy picit rövidebbre szabni ezt a részét. Jó. De nem baj, mert majd még befele is beszélgetünk. Jó. Most viszont a darabot egy rendező nő rendezi, ugye? Igen. És a mennyivel, egy nagyon laikus kérdés következik, nagyon más női rendezővel dolgozni? Vagy ez nem nő kérdés megint csak, vagy nőférfi kérdés, hanem személyiség kérdés? Szerintem személyiség kérdés, bár azért valahogy én most érzem azt, hogy a Kriszta kicsit más, mint azok a rendezők, akikkel én a Katonában dolgozom, mert nem tudom, valahogy a Sanyi kritikál minket. Tehát ez főleg személyiség függő szerintem természetesen, de azért én érzek egy pici különbséget a között, ahogy mondjuk a férfi rendezők instruálják a férfi színészeinket, mint ahogy a Kriszta instruál mondjuk bennünket, nőket és férfiakat. De mennyiben? Mert valahogy mindig van egy ilyen a férfiak között egy ilyen bajtársiasság. Tehát, hogy így én úgy érzékeltem, hogy ott úgy nem mernek, tehát mindig úgy máshogy csomagolják az instrukciót a férfiak felé a férfiak, hogy ne legyen bele semmi feszültség. Ja, tényleg így súlyoznak, igen, mert mérlegelnek, hogy mondja meg a kritikát? Igen, valahogy jobban becsomagolják, míg a nőkkel valahogy nyersebbek, de vagy lehet, hogy ez csak az én tapasztalatom. Ami persze abban a pillanatban jobban fáj, de így utólag azt érzem, hogy sokkal jobban járunk vele így nők, mert mi sokkal többféle módszert így kénytelenek vagyunk kitalálni, tehát nem vagyunk így elkényeztetve, hanem van egy ilyen kis, nem is tudom, szóval mindig kell akkor valami újat kitalálni, hogy hát, hogyha nincs ez a fajta kikövezett út. Néha. De ez érdekes, amit mondasz, és most a Krisztával a Kriszta meg valahogy olyan empatikus, és annyira érzi azt, hogy kivel, mikor, milyen módon kell kihez hogy szólni. Uh-huh. Amit nem mindig éreznek meg a férfik, és ezt nem a Katonának a rendezőjére mondom, hogy általában, hogy őben ez a nagyon jó, hogy mindig levesz, hogy éppen kinek milyen passza van, milyen napja van az nap, és hogy annak megfelelően tudja őt irányítani. Ami nagyon, hogy mondjam, különleges tulajdonság, ilyen fiatalon, de ezért általában ezt nem szokták az emberek ilyen korán megérezni. Hát ő egy nagyon érzékeny ember, valószínűleg ennek köszönhető ez. Tök nyugodt, semmi para nincsen, laza az egész. Dacárának, hogy tényleg jövő éven bemutatni van, de még nem volt egy hisztérikus hang sem. Szóval úgy valahogy én ezt nagyon bírom, ezt a fajta munkát. Nagyon jó. És te szoktál ilyen hisztizni? Nem. Nem? Soha tényleg nem voltál hisztis? Hát lehet, hogy tudod, régebben, vagy így már olyan van egy ilyen nem, mert rájöttem arra, hogy elképzelés. A hiszti csak akkor érdemes, hogyha valakit direkt meg akarok ezzel bántani, azt hiszem, mert különben nincs értelme. És én annyira szeretem ebben a színházban dolgozó embereket, hogy ha csak nem érzek valami direkt rossz indulatot, amit nem nagyon szoktam érezni, akkor nincs értelme miért. És különben meg ezt látom, hogy itt azért vagyunk most mi, összeszövetkezve itt 10-20-30, hogy valami jót hozzunk létre. Hogy éppen mindenkinek ez az érdeke, tehát azzal, hogy én most valakit oktalanul megbántok, avval nem lesz senkinek se jobb. Úgyhogy ez valahogy így, lehet, hogy régebben volt rá esetleg példa, de és pont azért is, mert azt annyira szeretik a színésznőket így ilyen hisztis díváknak beállítani, hogy erre meg direkt nem figyelek soha. Tehát kétszer annyira figyelek, hogy ne bántsak meg valakit, és ne legyen belőle hisztis díva. Az a híre, azt mondják róla a kollégáit, hogy nagyon profi vagy. Hát ilyen nagyon, de ez a nagyon, hogy ott van időben, lehet rá számítani, megcsinálja, ha kell, nyilatkozik, ha kell, ezt csinálja. Tehát, hogy úgy ez az egész színház csinálást úgy összességében úgy nagyon érzed, és úgy beleállsz, tehát, hogy nem csak a színpadi munkában, hanem mindenféle
körülött, hozzá tartozó dolgokba is erre lehet, hogy tényleg ez az egyetemnek köszönhető, vagy nem is az egyetemnek, hanem annak, hogy nem annyira éretlen fejjel kerültem ebbe a szakmába, hanem egy picit idősebben. Mikor a feladatok, a színházi feladatok, a filmes feladatok, az egész színjátszás megérkezett az életedben, és szerepet követelt magának, addig te úgy kész voltál. Majd, tehát legalábbis, mint ember, mint személyiség, igen, talán. Igen. Nyilván szakmailag sehol nem voltam. De tehát volt már egy ilyen viszonylag biztosnak mondható váz, amire rá lehetett így építeni a húst. Hát ez egy nagy szerencse, de lehet, hogy ez egy lelki alkot is, nem tudom, hogy ennek mi a neve. De örülök, hogyha ezt... Így látszik, ezt, igen. Így látszik. Kívülről, igen, igen, igen. Ott vagy. Hárman vagytok itt. Ja, és itt van a szövegkönyv. Igen. De hát ez most nem mostanra már... Ez nagyjából. Azért nem. Még érhetnek meglepetések. Föl fogom menni ezt a kis próbarucikát. Aha. És... De most még nem sminkeltek be, meg semmi, nem? Nem, holnap az első öltözés, úgyhogy... Most még csak jó. Egy ilyen... Na, gyertek, kikísérlek a büfébe. Jó van. És aztán akkor... a büfében mi, amíg te eltöltöző, amíg kávét... Jó van. Szuper. Hello. Jó napot. Csak nem megy. Hát, az, hogy kéne valami olyan mozgásod legyen már eleve itt az egészben, ami ott, onnantól kezdve, hogy ő kijött. Csak gyere, segítenek fel, nélkülem nem megy. Mindenben a rendelkezésre állok, és fogalom csak előtt megnézve, hogy nem jöttem még ott. Nem mehetsz sem, most már nem dolgozhat, nem dolgozhat, egyáltalán nem dolgozhat. Nem szabad, hogy csak egy pótcselekvés legyen, vagy éppen egy bilincs, egy nőn, egy gyűrű. Akkor innétől kezdve, ha eldöntöd, hogy elveszed, van egy éved arra, hogy eldöntsd általában, hogy mikor legyen. Innétől kezdve szerintem próbálok hagyományos lenni. Lehet, hogy Olaszországban lettem volna, akkor már rég lenne gyerekem vagy családom. Itt így adódott, hogy idő kellett arra, hogy helyet csináljak magamnak, vagyis a Gianninak, és nem a tévés Gianninak, arra, hogy jöjjön valaki, aki ezt akarja. Jaj, jó van. Ti nők. Ta-da! Írtak nekem egy ilyen 5,5 perces árnyát. Baromi nehéz volt. Tényleg az maga egy ilyen, mint hogy élet volt megtanulni. És nagy nehezen elnyomtam, és még bele is tudtam rakni pici vicceket, hallottam, hogy nevetnek itt ott, ahol kell, tök jó volt. És befejeztem, és azzal tudott, hogy na ez most jó volt, és abban a pillanatban hallottam, hogy két szék így felcsapódott, és ilyen klasszi. Ezt a szar. Igen. Kimentek. Nem azért vagyok itt, hogy időt pazaroljak azokkal, akik nem értenek meg engem. Inkább azokkal foglalkozok, akik kíváncsiak, érdeklődőek, befogadóak, és tudni akarnak rólam, a művészetemről, az én világomról, a másságomról. Ha szeretnél feliratkozni a vmn.hu YouTube csatornájára, akkor kattints ide!